Hello világ. Elvágyódni. Valahol máshol lenni. Most fáj. Ott lenni, ahol nem lehet, mert a jelen kegyetlen. Megérteni, hogy az otthoz a most vezet. Sokszor megfogalmaztam, nehézségek adódnak. Főként a legelején, főzugva, tényleges segítség nélkül. Másokat kegyetlen nyugalmukban látni, az, ami velem van, az nem számít. Mindegy, hogy közeli vagy távoli. Nem jól van ez, így gondoltam sokszor. Miért nem segít senki? Miért kérdezik, miben tudok segíteni? Miért nem tudják, mit kell tenni? Miért nekem kell tudnom, mit kell ezzel kezdeni? Nekem is új ez, honnét kellene tudnom? Azt hiszem, ennyi miért bőven elég. Bármilyen bután hangzik látni, és látva lenni nekem számít. Bár lenne egyszerű magyarázatom rá. Megpróbálom kifejteni, mire gondolok. Vádló értetlenkedést vélek felfedezni magamba ezzel kapcsolatban. Sokáig nem tudtam, hányan állnálok ezzel, legfőképp azért, mert úgy gondoltam, hogy aki ezt tanácsért fordulok, érti a dolgát, tudja, mi a bajom, és úgy segít, hogy ez nekem jó, ahogy az nekem tényleg kell. Legyen az házi orvos, neurológus, fülorgégész, mindegyik korlátozott a maga módján, és ez frusztrált sokáig. Mitől van, hogy az ő kezük jobban meg van kötve, mint az enyém? Betudom azt a rendszer hiányosságának, mivel orvos nem vagyok, ezért maradjon ez a feladat az övéké. Ami számomra fontos volt, hogy adjanak egy pontos választ. Esetemben azt, hogy fizikailag tényleg nem romlott el se az agyam, se a fülem. Ez egy visszamaradt hibás, hallási elfeldolgozás. Az állapot, amit tapasztalok. Ezen túl mindig. Remek, mindig vágytam az állandóságra. Ez annak pont olyan jó, mint bármi más. Viccet félretéve, látva mások érdektelenségét ebben a témában, feltetette velem a kérdést. Mennyire kell az ő bajuk legyen? Most már nyilvánvaló, semennyire. Senki nem veheti fel egy másik ember teljes problémáját annak minden kis vagy nagy bajával a saját hátáról. Cipelve azt magával, főként akkor, ha neki is megvan a maga baja. Látni ezt, azt mondatja velem, hogy ez, még ha nem is könnyű, de legalább helyes. Érdekes módja van a következő karakterem működésének. Látás úrhölgy mindent lát, ami előtte van. De nem ő az, aki figyel. Gyermek úr, gondolatkirály és érzés kisasszony mindent felülbírálnak. Ők döntenek, mi a fontos és hogy mire kell figyelni. Szerepe mindössze másodlagos. Lakhelye pedig a nyakszírti leveny, ami a látási ingerület feldolgozásában játszik szerepet. Éljen a Wikipédia nevű találmány. Látás úrhölgy egy kényelmes valaki, aki, ha nem kap támogatást, nehézé teheti a mindennapokat. Ahogy az összes karakter, akit idáig bemutattam, ő is tévedhet. Szerencsére van egy lap, amit kijátszhatunk. Látni nem csak kifelé lehet. Lehet az befele is. Önmagunkat tetten érni és látni. Szorgalmas, mindig ténykedő, sokszor önkényes uralkodóinkat. Defenesztrációt érdemelnének az urak és a hölgyek, de mivel ők oda tartoznak ahova, agyunk belső kozmoszába, ugyanabba a házba, ahol mi lakunk, számomra nem világos hogyan. Kidobni az ablakon őket, főleg, ha egy rakás lótrágyába landolnak, kellemetlen. Visszajönnek és még szagot is árasztanak. Na, most ez van. Ebben a játékban, amit az elme játszik, van, ami mindent behelyettesíthet. Ezzel fogok foglalkozni következő héten. Ha tetszett az epizód, és támogatni szeretnéd a podcast működését, like, share, értékelés a kedvenc podcast appodban rettentő sokat segítene. Jövő héten jelentkezem újra.